Mikor történt a baleset? Hétfőn 11 órakor, Mire lettek figyelmesek? mikor a mennyezet repedezett. Kihez tudtak segítségért fordulni? A pápai tanácson, a polgármesternél, a Jenőnél. És az minket azonnal biztosított számunkra, és a kis... Kihez tudtak segítségért fordulni? a polgár úrhoz, a Jenőhöz, polgár úr Jenőhöz. Kihez fordultak segítségért? A polgár hivatalba. A polgár Jenő hivatalba. A hivatalba. A polgármester hivatalban voltunk, a Jenő úrhoz. Oda mentünk segítségre. Tehát a polgármesteri hivatalba a polgár Jenőhöz. Igen. Jó? A polgármester hivatalhoz, a Jenőhöz. A polgár Jenő hivatalban a Jenő úrhoz. Inkább úgy kell, hogy polgár Jenőhöz, a polgármesteri hivatalba. Nem? Vagy csak a hivatalban? A hivatalban. Jó. A polgár Jenő hivatalban voltunk, hogy adjon nekünk tájékoztatást, hogy most mi lesz velünk, és a kis családom részére, mivel összedült a lakásunk, és nincs hova menjünk. Ő pedig kiszállt velem egy pár helyen, és biztosított nekem ideiglenesen olyan lakást, amíg a milyenké fel fog majd épülni, ott a Burai Nagy Antal utca 26 szám alatt. Most már folyamatban vannak a papírok, csak intézkedni kell, és akkor megkapjuk ezt a szocpolitikát, cigán kölcsönre. Mi lehetett az oka, hogy összeomlott a ház? Ez kizárt dolog, mert nem tudom. És anyagilag úgy meg vannak viselve, hogy még lábazatot se tudtunk csinálni. Mert nincs miből. A kis nyugdíjból nem tudunk semmit csinálni. Örülünk, hogyha kitartást tudunk. És a tanács is hozzájárult, hogy szocpolitilag visszaújítsák nekünk a lakásunkat. Boldog új